Felborult egy migránsokat szállító kamion Mexikó déli részén, több mint 50 bevándorló meghalt és több mint 100 megsérült. A kamion valószínűleg túl gyorsan érkezett egy veszélyes kanyarba, majd kisodródott és felborult. Egyre több migráns próbál Mexikón keresztül az Egyesült Államokba jutni, idén háromszor annyian érkeztek, mint tavaly. Az oldalára borult és az út szélére sodródott az a kamion, amelynek pótkocsijában több mint 150 közép-amerikai migráns zsúfoltak össze Mexikó déli részén. A teherautó feltehetően túl gyorsan próbált bevenni egy veszélyes kanyart, és a sofőr pedig elvesztette uralmát a jármű felett, amely végül az úton átívelő gyalogos hídnak csapódott. Befordultunk a kanyarban, de túl sokan voltunk az autóban, és a túlsúly miatt felborultunk, mesélte egy guatemalai túlélő. A balesetben több mint 50 migráns életét vesztette, több mint 100 pedig megsérült. Szerencsére minden egység a Vöröskereszttől, a tűzoltóságtól és a polgári védelemtől gyorsan a helyszínre ért. Reménykedünk, hogy a kórházba szállított emberek fel fognak épülni, nyilatkozta az állami tűzoltó parancsnok. Hozzátette, nem volt elég mentőautó, így több sérültet kis teherautókkal kellett kórházba szállítani. A tragédia pontos körülményeit még vizsgálják, a helyiek szerint, amikor a helyszínre siettek segíteni a sérülteknek, a jármű sofőrje már nem volt ott. Az államkormányzója azt mondta, a tragédia felelősét bíróság elé fogják állítani. Évente több ezer migráns próbál meg Mexikón keresztül az Egyesült Államokba jutni. Sokan embercsempészeket bérelnek fel, akik teherautókba zsúfolva szállítják őket. A mexikói hatóságok január és szeptember között több mint 190 ezer migráns számoltak össze, háromszor annyit, mint 2020-ban.